Sziasztok! Megnézzük, hogy mit nem mond el a szeretett személy. Ezt általában szerdánként szoktam, tegnap viszont nem jött össze, hogy megcsináljam, de ma úgy gondoltam, hogy mégis megcsinálom, és ez után következik amit mára terveztem, tehát ma 2 videót is megnézhet az, aki ennek ehhez kedve van. Ezt így mindjárt az elején elmondom, úgyhogy majd figyeljétek, mert lehet, hogy olyan 7 óra, fél 8 között valahol ott majd a tagoknak a rendelkezésre álló 3-as kapcsolati kirakást majd akkor nyilvánossá is teszem, úgyhogy azt is megnézhetitek. És egyébként a leírásban pedig minden mást megtaláltok, egyéni konzultációt, oldást és mindenre információt, ha meg nem, akkor az én elérhetőségemet. No, ennyi az eleje, vagy a közlendő, és megnézzük akkor, mit nem mond el ez a személy, akire gondoltok. Tudjátok, 3 különböző kártyából szoktam 3-3 lapot kérni, és azt nézzük meg, hogy mi az, ami benne végbe megy, és erről ő nem szívesen beszél, mert ez annyira személyesnek érzi, és akkor meg is kezdjük. Ez az első, és az elsőre az, hogy mit nem mond el az a személy a nézőnek, akire most ők gondolnak. És a második pakliból is megnézzük, hogy mi az, amiről nem beszél ez a személy. Miről nem beszél? És akkor a harmadik pakli az pedig az szokott lenni, aminek az a neve, hogy a ki nem mondott szerelmes érzések kártyája. És ebből megnézzük, hogyha úgy elmondaná, ha volna bátorsága, vagy meg tudná fogalmazni, akkor mi lenne az, amit elmondana. Ezek olyan nagyon jól csúsznak még ezek a kártyák, hogy állandóan esnének szét. Jó, hát megérkeztek a lapok. Az első kártyából jött a kardok 4-ese, középre a botok 4-ese, aztán a csillaglapja, a másikból a kelyhek 2-ese, középre a kardok királya, és a kardok 5-öse. A szövegeset azt majd később nézzük meg, hogy mennyire passzolnak ahhoz, amit ezek alapján érzékelek. Ami érdekes, az ugye 2 4-es lap itt mindjárt az elején, ráadásul a kardok 4-ese az egyfajta gyógyulást is jelent, ahogyan a csillaglapja is a gyógyulást is jelenti, bár ebben az ábrázolásában sokkal inkább a kiegyenlítődésre emlékeztet, mint a magára a gyógyulásra, mint a reményre, ami egyébként a másik kártyákban jelentése van alapnak. Úgyhogy itt, de azért a gyógyulás is itt van, és itt is itt van. De ez a kardok 4-ese, ez nem az a fajta gyógyulás, mint mondjuk a rendes taróba, tehát mint a Rider-Waite taróba, hogy fekszik az ágyon, és akkor fölötte ott vannak a kardok föllógatva. Itt ő egy meditációban ül, ez a személy, és ő valójában a belsejében gyógyul. A belső gondolatvilágában, az érzéseiben, a megéléseiben, abban gyógyítja a lelkét tulajdonképpen, de
De úgy látom, hogy itt ez a két oldalsókard alapján azt gondolom, hogy ő neki van egyfajta fenyegetettség érzése is, tehát hogy az, mint egyfajta vigyázz, mert ha nem jól csinálod, akkor baj lesz, tehát egy ilyen érzést is érzékelek abban, hogy ő most belemerül magába, és így ez alapján azt gondolom, hogy nem is tud igazán valójában magába nézni, pont emiatt a fenyegetettségérzés miatt. És hogy honnan jöhet ez a fenyegetettségérzés? Ugye a botok négyese az tulajdonképpen jelentheti a házasságot, de jelentheti ugye a harmóniát, a boldogságot, mert ahogyan a bot el van helyezve a 11-11, tehát a harmóniának a lapjaként is szokták értelmezni, és itt is azt mutatja a kártya, hogy ez egy nagyon örömteli állapot. Viszont, hogyha mint családot, mint házasságot értelmezem, akkor lehet, hogy ennek a személynek a lelki gyógyulását pontosan, hogy a családja, a családi hit mintája, pontosan ez az elképzelése akadályozza, vagy az a legnagyobb probléma a lelki gyógyulásában, hogy ő neki van egy elképzelése arról, hogy kell kinézni a családnak, mikor boldog az ember, mikor nem boldog, ha ez nem teljesül, akkor nem is lehet boldogság, tehát hogy ő neki olyan, mintha ezzel lenne a legnagyobb dolga, hogy ezt a fajta nézőpontját ezt így háttérbe szorítsa. És lehetséges, itt most, mint ahogy mondtam, ez a kiegyenlítődésnek a lapjára emlékeztet, és lehetséges, hogy ő már találkozott ezzel a gondolattal, vagyis hogy azzal, hogy ő, amit eddig elképzelt a családról, a házasságról, a kapcsolatról, vagy amit neki a múltjából hozott, attól jócskán eltérő nézőponttal is találkozott, és olyan, mintha ebben a gyógyulásban, ebben most próbálná ezt a két különböző nézetet olvasztani, ötvözni. Ahogyan például egy diplomata, vagy egy mérlegjegy, vagy egy ilyen nagyon is az egyensúlyra törekvő személyiségű egyén, vagy jellem próbálja így megtalálni az arany középutat, mondjuk így, ezzel a kiegyenlítődéssel, illetve ezzel a csillaglapjával azt érzékelem, hogy ő neki az lesz a gyógyulás, illetve az vezeti majd őt a megfelelő útra, hogyha ezt az egyensúlyt, ezt az arany középutat megtalálja. És itt most a középső sorra térek át, ahol is a kelyhek kettesével kezdünk, és itt nagyon nagy valószínűsége van, hogy ennek az egésznek a elmélyülésnek, a lelki átalakulásnak, az elgondolásoknak a valódi okát, azt egy ilyen lélekszerződést okozza. A lélekszerződés, így a kelyhek kettesét nagyon gyakran a lélektársakhoz kapcsolják, és ami igaz, csak hogy a lélektárs az nem mindig párkapcsolatot jelent, a lélektárs az lehet a gyermekünkkel, a szülőnkkel, az anyósunkkal, a barátnőnkkel, az apósunkkal, és még sorolhatnám ki mindenkivel, lehet ilyen lélekszerződés, az is lélektársi kapcsolat, és hogy ez a lélektársi kapcsolat úgymond, vagy ez indította be, hogy találkozott egy ilyen lélektársal, vagy, és mondjuk te vagy az a lélektársa, vagy ez a lélektársi
kapcsolat aktiválódott. Ugyanis lehetnek olyan lélektársi kapcsolatok is, akik mondjuk nagyon-nagyon régóta együtt vannak, már úgy értem, hogy egymás közelében vannak, úgy kellemes az ő társasága, de úgy különösebben nem nagyon történt közöttük semmi, beszélgetés sem, és akkor ez lehet ilyen munkatársi is, mondom, és akkor egyszer csak történik valami, nem tudjuk, hogy micsoda, mert az én megállapításaim szerint ezeknek az aktiválódáshoz időnként elég egy mondat, elég egy nézés, elég egy mozdulat, egy életesemény, ami bekövetkezik, és az aktiválja be, hogy akkor na most indul az a lélekszerződés, amire mi szerződtünk egymással, és akkor onnantól kezdve mondjuk elkezdenek beszélgetni, és akkor egyik vagy másik félben elindul ez a befelé nézésnek a úgymond kényszere, hogy elindít a másik szemében egy olyan késztetést, hogy ez miért történik így, hogy miért így van, én miért így viselkedek, ő miért úgy viselkedik. Tehát ezek a lélektársi szerződések, lélektársi kapcsolatok azért jönnek létre az életünkben, és azért köttetnek magasabb szinteken, hogy hozzásegítsenek bennünket így az aktiválódásukkal ahhoz, hogy mi neki kezdjünk annak a feladatnak, amit esetleg már régóta halogatunk. És persze vannak olyan lélektársi kapcsolatok, ahol azonnal az első találkozáskor aktiválódik ez a kapcsolódás, és mint ahogy mondtam, vannak olyanok, amelyek évekig akár meglehetnek minden gond nélkül, és akkor jön egy mondat, egy valami, ami aktiválja. És akkor beindulnak, akár a negatív energiák. Tehát például olyan is lehetséges, hogy nagyon jó barátságban van két lány, és történik valami, és az egyiknél beindul az irigység energiája, és elkezd mérhetetlenül irigy lenni a másikra, aminek aztán majd az lesz a vége, hogy ők esetleg eltávolodnak egymástól, de ez a másik személyben biztosan elindít egy olyan reakciót, hogy elkezd gondolkodni rajta, hogy tehát ő nem szándékosan akarta kiprovokálni ezt az irítségenergiát, hanem mi történt. Legtöbbször ott van, hogy azt sem tudja, hogy először mi történik, és aztán pedig az irigység energiája elindul. Na most a lélektársi szerződésről, vagy a lelki szerződésről ennyit, mert hogy már szóltak, hogy most ezt ugorjak tovább. Utána következik a kardok királya. A kardok királya, ő, aki nagyon az elméjében van. Na most képzeljétek el egy olyan embert, aki nagyon az elméjében van, és gondolkodik, és mindent a gondolataival akar megoldani, az hogyan fog majd meditálni, amikor egész életében ő csak az elme hatalmában hitt. Mi kell ahhoz, hogy ő egyáltalán leüljön és meditáljon? Kell ahhoz esetleg a ti közreműködésetek, vagy az, hogy ő neki van olyan elérendő cél, amit ő meg akar valósítani, és akkor mint utolsó lehetőséget azt gondolja, hogy jó, hát akkor megpróbálom a meditációt, mert már semmi nem jön össze, akármit gondolok, és minden kudarcba fullad, és akkor ő ezt éli meg, és ennek eredményeképpen jut el oda, hogy akkor leül meditálni, mert itt a kulcs, és ugye ez van középen a 3x3-as kirakásnál, a kardok királya, tehát hogy azért ilyen nehézkes ez az egész folyamat, és azért is nem beszél erről, mert ő
leginkább úgy volt ismert a barátai, ismerősei körében, aki nagyon logikus, nagyon végig gondolja, vagy a saját maga körében is, tehát hogy saját magát is úgy definiálta, hogy ő nagyon alaposan végig gondol minden esetőséget, és csak akkor kezd bele bizonyos dologba, hogyha az racionálisan megmagyarázható és megvédhető, és semmi hebehúgyaság, meg semmi olyan dolgokba nem kezd bele, amit nem lehet megindokolni, és akkor eljut egy pontra, miután itt a kardok ötössel, miután már mindenkivel összeveszett, és az lehet, hogy nem azt jelenti, hogy az egész környezetével összeveszett, bár szerintem jó sok mindenkivel van neki vitája, és már kezd gyanús lenni, hogyha én mindenkivel veszekszek, akkor lehet, hogy nem mindenki a hibás, hanem esetleg én, és lehet, hogy ez az egyetlen mozzanat, ami őt arra tudta rávenni, hogy na nézzük meg akkor, mi van akkor, hogyha nekem oda befelé kell fordulnom, vagy újra és újra végigjátsza ezt a kört, és újra ide jut, hogy ez így még mindig nem jó, hogy ez így még mindig nem logikus, akkor próbáljuk meg újra, mert a logikához jut újra lyukat ki újra, és az nem ad neki megoldást, nem ad neki választ a benne felgyülemlett kérdésre, és akkor megint a meditációs, gyógyító üzemmódba kapcsol, és ezt a kört járja, nem tudom már mióta. Minden esetre azóta, hogy ezzel a lélek társával találkozott, illetve ez a lélek szerződés az aktiválódott az ő életében, azóta biztos, hogy ilyen körforgásban van, és hogy ebbe hogy jössz el a képbe, azt még nem tudom, talán majd ezek a lapok elárulják, de ő biztosan erről nem beszélne, mert főleg, hogyha már sok kört lefutott, és nem jut eredményre, és nem találja meg a megoldást, akkor gyanítom, hogy ezzel nem akar dicsekedni. Ez sérteni az ő büszkeségét, hogy ő erről a kudarcáról beszéljen, ami egyébként nem kudarc, mert ez egy csodálatra méltó dolog, ha valaki eljut oda, hogy ha az eszemmel nem megy, akkor nekiállok és megpróbálok így meditáláson keresztül. Ez egy csodás dolog, de ő még nem tart itt, hogy ezt így felismerje, hogy ez egy nagyon-nagyon jó váltás. Akkor megnézzük, hogy akkor itt a szöveges kártyák, azok miről beszélnek, illetve ő miről beszélne, ha beszélne neked. És akkor nézzük az elsőt, hogy mi van rajta. Nos, az első azzal van összhangban, amit mondtam, mert az van, amit az előbb mondtam, hogy ő lehet, hogy túl büszke, hogy bevallja ezt, és azt mondja, hogy szégyelli, hogy mit tett a múltban. Szégyelli azokat a dolgait, tehát, hogy ő a saját dolgait is szégyelli, nem, hogy még a gondolatait, a tetteit is szégyelli, a múltbeli tetteit, nem, hogy a gondolatait, meg az ő világnézetét, az elképzeléseit, tehát ő abban az első szakaszban van, amikor az átalakulás első szakaszában, amikor ráébredünk a tetteinkre, és mérhetetlen szégyenérzet van bennünk. Én ezt így az elsőnek érzékelem, aztán a következő szakaszban változik az ember hozzáállása ezekhez a dolgokhoz, és megpróbál változtatni rajta, és itt a másodikon pont erről beszél, hogy megpróbáltam lerázni magamról ezeket a békjókat, megpróbálta szabaddá tenni magát, és a szégyentől is megpróbált megszabadulni,
Úgyhogy megnézzük, hogy akkor harmadikban mit mondana. És csodálatos, mert azt mondja, hogy itt az ideje, hogy véget vessek ennek a sötétségnek, és végre újjászülessek. Én azt hiszem, hogy ez megint egy ilyen nagyon kerek kirakásnak született, vagy kerek kirakás lett belőle, mert pontosan erről beszélnek ezek a lapok, amit itt előbb elmondtam, hogy ő újra és újra járta a köröket, és mindig egy picivel jutott előbbre, és annak a körforgásnak az egyik lépése az, amikor szégyelte, felismerte és szégyelte, hogy mit tett, aztán elhatározta, vagy elhatározza, hogy akkor ennek véget vet, és végre kilép a sötétségből, és újjá születik. Tehát pont ezt a körforgást mutatja, amit itt látok. Mindennek az alfája és omegája ez a lélekszerződés, amit mondom, azért csinálunk általában, hogy pontosan egy ilyen helyzetben segítsen, és úgy látom, hogy ő ezen megy most keresztül, és ha erről nem beszél, akkor az azért van, mert még túlságosan erős benne a szégyen, és ezt a szégyent ő neki meg kell hagyni, hogy megélje, hogy ő magában feldolgozza, hogy nincs miért szégyenkeznie. De ezt, ha mondjuk mondanánk valakinek, vagy hát ha kipróbáljuk, akkor észrevesszük, hogyha mondjuk valakinek, hogy ne szégyelj, nincs mit szégyelni, ő annál inkább fogja szégyelni magát, úgyhogy ő neki úgymond el kell oda jutni szellemi szinten, hogy ráébredjen, hogy nincs miért szégyelni magát. Ami nem könnyű, azt úgy lehet a másikat bátorítani, hogyha azt mondjuk, hogy minden hibájával együtt is ő egy nagyon jó személyiség, és ha van neki tényleg hibája, akkor azt meg lehet mondani, hogy de hát ezt meg ezt mondjuk lehet még, ezen lehet még javítani, de ezzel nem bírálva, hanem ha megkérdezi, nem kérdés nélkül, hanem ha megkérdezi, akkor el lehet neki mondani. De ha meg asszertíven akarom ezt kifejezni, akkor úgy mondhatnám, hogy nekem akkor szokott rosszul esni, amikor mondasz, vagy amit csinálsz, amikor így ezt tapasztalom, vagy azt tapasztalom, és az nekem ilyen rossz érzéssel szokott párosulni, és akkor nem azt mondom, hogy ő azt rosszul csinálja, hanem azt, hogy én nálam szokta kiverni a biztosítékot, úgyhogy ezt így is lehet a tudtára adni, és akkor ő egy idő után megbékél saját magával, mert itt valójában ez a problémája, a vitát is magában ez okozza, hogy agyával nem tudja, és ezen dühös lesz, és aztán szégyelli, hogy ő dühös, és hogy nem tudja, nem halad előre, szeretne menni. Szóval ez egy ilyen, rengeteg ilyen belső problémával küzd, és gyanítom, hogyha ti ilyen személyre gondoltak, akkor valamelyik rész, bármelyik, akár nálatok is előfordulhat, különösen, hogy itt ez egy lélekszerződés, tehát azt jelenti, hogy nektek is hasonló, feldolgozandó feladat lehet a háttérben, ezért is kötöttétek, hogy amikor majd aktiválódik, akkor valami olyan dolog történik mindkettőtök életében, amivel kapcsolatban ezt meg kellene oldani. Úgyhogy ha ő neki nem is tudunk ez ügyben segíteni, akkor neked igen, és akkor ennek mentén tudod végig gondolni a saját dolgaidat, és én nekem az elakadásra, ha valamiben nem tudok előbbre jutni, megakadok, nekem mindig egy varázs dolgom van, mégpedig annyi, hogy imádkozok, és kérem az útmutatást az égiektől, és elfogadom, bármit mondanak. Nem azt mondom, hogy hogyan oldjak meg egy feladatot, hanem azt, hogy
a jelenlegi helyzetben, ahol elakadást érzek, vagy élek meg, hogyan tudok tovább menni. És akkor jön egy teljesen más dolog, mint amire én gondolok, de ez a feltétlen elfogadás, amikor megcsinálom azt is. Mert ha ők azt gondolják, hogy engem most azt fog kihúzni, nem baj, én nem voltam elég okos, hogy ilyenre gondoljak, ők viszont tudják. Úgyhogy ezért mondom, hogy nekem ez a varázs dolgom, ez az én saját varázslatom, amit én alkalmazok, hogy előbbre jussak, és minden nehéz helyzetből ezzel ki tudom magam rángatni, és mindig jön is a segítség, és csak javasolni tudom mindenkinek, mert nagyon hatékony, és gyorsan van eredménye nálam mindenképpen. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, mondom, mindjárt jön a 3-as kapcsolat, nézzétek azt is, meg a többit is, amelyiket így felajánl még a YouTube vagy a csatornán találtok. Ha egyénit szeretnétek, akkor keressetek a leírásban található e-mail címen, vagy pedig ott van a weboldal, ahol mindjárt olvashattok is minden szolgáltatásról, és meg is tudjátok írni. Az oldásról külön weboldal van, a családi karma oldásról rendkívüli dolgokat élünk meg, amikor ezt csináljuk, akikkel már csináltuk, nagyon-nagyon különleges dolgok is születnek. Ez mindig attól függ, hogy aki jön, ő hogyan, mennyire nyitott erre a dolog, az oldásra, és én azt csak javasolni tudom, mert én megtapasztaltam, ugye azzal kezdtem ezt, amikor ezzel megismerkedtem, hogy a saját családomban elvégeztem, és hát nagyon-nagyon szép változásokat élek meg. Nem azt mondom, hogy csiribí-csiribá, és egy nap múlva itt van a változás, de hogy nagyon látványos dolgok történtek mondjuk az elmúlt fél évben, az biztos. Úgyhogy remélem, hogy sok mindenkinek megfordul a fejében, és majd cselekvésre is váltja, hogy ezt próbáljuk ki, vagy megvárjátok majd következő akármilyen alkalmat, amikor esetleg megint kapom a intuíciót, vagy a intuitív felszólítást, hogy csináljak ingyenes lehetőséget, vagy akciósat erre, bár most olyan nagyon sok minden volt, hogy most egy darabig pihennem kell, mert ez így nagyon fárasztó volt, csodálatos, de fárasztó sok volt, és most egy kicsit visszább veszek, és lanyosabbra veszem a dolgokat, úgyhogy azt is megtehetitek, de köszönöm, hogyha megírjátok a véleményeteket a lelkitársal, a lelki szerződéssel kapcsolatosan, a kérdéseket is. Volt már olyan komment, hogy kérdezte, hogy mi az a különbség a lelkitárs és az ikerlángok kapcsolódása között. Minden videóban beszélek, a lelkitársi videóban is, és az ikerlángi videókban, meg ezekben is. Tehát, hogyha úgy meghallgatod, és amikor én így kifejezetten mondom, hogy az én véleményem szerint mi a lelkitárs, akkor azokból így ki tudod szedni. Tehát, hogy így nincsen külön így videóm erről, viszont nagyon-nagyon különböző és nagyon sok jellemzője van, ezért így nem tudom 3 mondatban ezt elmondani, amit én ezzel kapcsolatban tudok. Akik személyes konzultációt kérnek, nekik szánok időt arra, hogy részletesen elmagyarázzam, amennyiben őket érinti, mindenkit, és minden részletet ott meg tudunk beszélni, úgyhogy ha ilyen van, ezt biztosan állíthatom, hogy azt megtesszük, vagy hogyha ott kérdez, akkor ezt elmondom. Egyébként pedig köszönöm, hogyha bármilyen kommentet írtok, vagy kérdeztek. Köszönöm a lájkot és a feliratkozást, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!